Levada túrán fogunk most részt venni. Mi alföldi gyerek azt mondta, hogy ő inkább marad az Alföldön, mert már a lába kevésbé bírja ezeket a megpróbáltatásokat. Igaz, szívem? De nekem nagyon bírja a lábam. Pár lépcső fölfele, biztos, hogy szép legyen a tuksink, meg a farizmunk, mire hazaér. Jó kemény. Szóval így, mennyire látszik. Nagy szakadék van. Van mellettünk a Levada. Bocsánat, csatorna. Netflix francoljak. Jaj, itt jövünk egy úttalan utakon, és itt vannak a bocikák. Hopp, itt legelésznek a bocik. Nagyon cukik. A késői estebédünk. Kálménak valami húsi tojással tetején. Az enyém meg nem tudom milyen húsi. A limonádék. Ide értünk Szejkszálba, és mindjárt be fogunk menni az óceánba. Igaz, hogy hány fok van? 20 fok kb. Mindjárt fölveszem Kálmét, ahogy belép az Atlanti óceánba, és tök furi, hogy korom fekete a homok, és nagyon puha. De így nem látszik, csak na belemész a vízbe, szívem. Te is. Kurva. Tök jól néz ki. Jaj, de jó. Mindenki. Jövök egy szál semmivel, alattam is semmi. És megyek a kocsipártól.
és az utolsó nap ezen a szálláson. Át fogunk menni a sziget déli részére, Funchal mellé, egy másik szállásra, de útba ejtjük Sant'Anát és a Szent Lőrinc félszigetet. Reggelink. Ezt a citromot itt szedtem a kertbe. Nem tudom, milyen ízű. Minden van itt. Aranyos a házigazda Tereza. Az a furcsa itt Madeirán, hogy itt akárhova megyek, parlagon az út szélén hortenziák tömkelege. Rengeteg gyönyörű hortenzia van itt mindenütt. Bárhova nézünk, gyönyörű. Megérkeztünk a második szálláshelyünkre, ami Funchalba, itt Madeira fővárosán található, és közvetlen óceánparti kilátás. Ez a szállodánknak az udvara. Van ilyen medence, és az óceán ott van. Végében. Pálmafát itt Madeirán máshol nem is nagyon láttam még. Hogy valami tradíció is legyen a pizzába. Állítólag ilyen portugál kolbásszal van ez a pizza. Kármilyen meg Hawaii. Én nem szeretem a tengeri kütyüréket, meg herkentyűket, úgyhogy maradunk a pizzán. És le lehet menni az óceánhoz. A diétánkat azt felfüggesztettük szerintem egy pár napra, mert hogy itt annyi kaja van, nagyon fincsi vancsik. Mondom, diéta felfüggesztve. Ez nagyon sokféle, de nem bírom ki, hogy ne kóstoljam meg. Jöttem egy banánültetvényre. Jól néz ki, ez lehet a vízzel vezető árka.
Itt van egy kazolt banán. Mindenfele banánok. Itt szabadon lehet kószálni a banán ültetvényeken. Teli van itt is banánnal. Ilyet se láttam még. Amerre csak látok banánok. Ott is. Hát nem tudom, hogy megmerjek-e kóstolni egyet. Talán nem szidnak le, de én egy... de nem érettem, veszem le. Szóval olyan Madeira, mint egy trópusi dzsungel. Az előbb meg a télbe voltunk, egy órával ezelőtt, és most itt vagyunk a trópusokkal. Nem is gondoltam, hogy ilyen itt nagy. A földön kidőlt. Nem tudom, hogy került ide. Amerre csak látok a szem ellát banánok. Hát én csak leszödök egyet, akármennyire zöld. Megkóstolom. Kíváncsi leszek, milyen lesz. Csúnya disznó dolog, de ez ki van dőlve.